2012. december 18-án a budai Szent Anna plébánia templomban volt a Magyar Örökségdíjas, fővárosi díszpolgár, rózsanemesítő Már Gergely temetése, aki a Budatétényi Rozárium megalapítója volt. Én vagyok a föltámadás és az élet, ki bennem hiszel, nyeri az üdvösséget. Hívő lélek a halállal meg nem halhat, bűneire trónusomnál merír halmat. Adj örömök nyugodalmat neki, és az örök világosság fényességét neki. Nyugodjék békében. Amen. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A kezdeti időkben a Magyarországért Alapítvány adta ki a Magyar Örökségdíjat. 2013. márciusában az alapítvány megállapodás kötött a Rozáriumot működtető non-profit Kft-vel, hogy a díjazottak tiszteletére rózsát ültethetnek, vagy rendelhetnek meg a magyarországi és a külföldi jelentkezők. Jelenleg 1200 fajtából 8000 rózsatő van a kertben. A Magyar Örökség rózsákat a díjazott nevével egészen megkülönböztetett és nagyon szép tábla fogja jelezni, és az információs központban lehet majd olvasni a megrendelők nevét. Mindenről részleteket a Magyarországért Alapítvány.hu honlapon lehet olvasni. Így a Magyarság Láthatatlan Szellemi Múzeumának lesz egy olyan zarándokhelye, ahol igen szép környezetben lehet majd olvasni a nagyon sok díjazott nevét, és megcsodálni a hozzáültetett rózsákat. A rozárium méltó hely arra, hogy az odalátogatók minél több információt kapjanak a Magyar Örökségdíjról. Végül az elnevezésről. Az 1995-ben megfogalmazott alapító levél szerint a díj a magyar önazonosságtudat szempontjából meghatározóan fontos, felemelő tényeket kívánja felmutatni az unokáink unokái számára. Amikor majdan visszatekintenek a mai és múltbeli díjazottakra, akkor ez az ő számukra valóban a magyar emlékezet kertje lesz.